Akkor a Yongia nevű fűrész. Azt kell tudni róla, hogy kettőféle variációban létezik, egy 45 és egy 52 köbcentis, ez a nagyobb. Ez az YD52-es, az 52 köbcentis változat. Erről lesz szó. Sziasztok! Itt a tél, itt a hó, és szeretnék egy sorozatot indítani láncfűrész ügybe, de nem úgy, mint láncfűrészeket javító vagy láncfűrészekkel foglalkozó magánszemély, hanem mint végfelhasználó. Tehát, hogy megmutatni azt, hogy tulajdonképpen ezek a kínai fűrészek mire is jók, és hogy mit is tudnak, mennyivel érnek többet vagy kevesebbet, mint amennyibe kerülnek, vagy mint a nagy márkák, és végül is semmiféle javítás, semmiféle beállítás, semmiféle karburátor beállítás, látsz, semmi nem lesz. Csak én vagyok egy végfelhasználó, megrendelek egy fűrészt, és szeretném nektek ennek a fűrésznek az életét bemutatni. Azt tudni kell rólam, hogy alapjáraton pedagógus vagyok, Berez Györgynek hívnak, és nincs is sok közöm a fűrészekhez. Falun lakom, arra kell a fűrész, hogy a téli tüzelőmet összevágjam, meg itt a ház körüli munkákat elvégezzem. Ennek ellenére több fűrészem is van, de úgy döntöttem, hogy teljesen új lappal indulunk, és rendelek egy fűrészt, ami nem is a legolcsóbb kategória, nem is a legdrágább kategória, szerintem egy átlag embernek, átlag szakmával rendelkező embernek megfizethető kategória, ami még a ház körüli munkákra jó is, és megmutatni ennek az életét, hogy egészen a kicsomagolástól munkáig mennyi mindent meg lehet ezzel csinálni, avagy majd csődöt mond, akkor jöjjenek ám a nagy márkák, hogy miben különbözik. Nagyon sok webáruházból rendeltem már fűrészt, most itt is teljesen a megérzéseimre hagyatkoztam, és a Péter Láncfűrész Kft-től rendeltem meg ezt a fűrészt, amit itt láttok. Soha nem rendeltem még tőlük. A hozzájárultak ahhoz, hogy a nevük a videóban szerepeljen, soha nem rendeltem még tőlük fűrészt. Nagyon tetszett a weblapjuk, tetszett az űrlap, amit ki kell tölteni fűrészrendelés előtt, és ki is töltöttem, és ők ezt ajánlották. Ezt a fűrészt a mai napon megérkezett ebben a dobozban. Hát nyilván ma vágni nem fogunk vele, mert hulla-hó, de esetleg, hogyha ilyet rendeltek tőlük, akkor láthatjátok ti is most, hogy mit kaptok, mi is van a dobozban. Ez a fűrész egy Yongia nevű névre hallgató fűrész, és látjátok, nem felcímkézett a doboza, hanem nyomtatott. Tehát minden egyes modellnek a típusa JD52, YD52, maga a fűrész is nem ragasztva van rá, nincs matricázva, hanem a gyárból így jön ki ilyen dobozba, tehát ez biztos, hogy a saját doboza. Amikor megfogtam a dobozt a kezemhez, hát van súlya. Most nem mérem le mennyi, de van súlya. Volt rajta egy kis vágás itt, szerintem azért, mert ez nem lógott itt ki, ezt már én húztam ki, volt rajta itt egy kis vágás. Szerintem itt tették be a vezetőt, és így férhetett el, de még egyszer hozzáteszem, nem lógott ki belőle semmi, ezt már én húztam így ki. Ugye ez a Yongia nevű fűrész, ez azt mondom, hogy egy megfizethető kategória, nem kerül 50 000 forintba, és akkor nagyon segítőkészek voltak a Péter láncfűrésznél, telefonom hívásra is visszahívtak,
az e-mailjeimre és ott az üzenőfalukon szépen válaszoltak, úgyhogy megrendeltem a fűrészt. Na nézzük akkor, hogy ennyi pénzért mit is lehet kapni ezt. Nézzük ezt a fűrészt. Kinyitjuk a dobozát, látjuk, hogy már maga a karton minősége is egy kicsikét jobb, mint az átlag úgymond kínai fűrészeknél. Kinyitjuk, és rögtön találunk benne egy leggyakoribb kérdésekkel egy levelet és egy elállási nyilatkozatot 2 példányban. Hát ha tartjátok velem majd a kapcsolatot a csatornán keresztül, meglátjátok, mennyi fűrészem van. Ritka, amikor ez így bele van téve. Aztán egy tájékoztatót is kapunk tőlük, adatokkal, a fűrész adataival lepecsételve, gyakorlatilag egy jótárási jegyet, kézzel kitöltve. Ez sincs mindig így benne a rendelt fűrészekben, ahogy szokott lenni. Aztán, ha egy kicsit közelebb jöttök, gyere már, így, és akkor felülről megnézitek, azért látjátok, hogy ez a fűrész úgy masszívan ki van párnázva, masszívan ki van tömve, egy kis dobozka, nehogy valami baja legyen, űrkitöltésre, és akkor van az első számú, ez a flaska. Nagyon sokan videókba kacsának, becézik meg, lenézik meg, nem tudják a jeleket, hogy vannak, stb. Megmondom őszintén, hogy minden ilyesmi jó. Én ezt is használom, sőt mi több, néha még gyűjtöm is. Ilyenem még pont nincs. Egész egyszerűen nagyon egyszerű a használata. 1 liter üzemanyag, tehát az 1 literig kell önteni, ez 1 liter benzin, és onnantól kezdve töltöd hozzá az olajat, és ha eddig lesz 1,50-et kevertél, ha eddig lesz 1,25-öt kevertél, ha eddig lesz 1,40-et, és ha eddig 1,30-at kevertél. Az alsó vonal a liter, többinek pedig egyértelműen oda van írva. Ez azért tűnik egyszerűbbnek, mert általában kisebb ilyen műanyagokat szoktak hozzájuk küldeni, ez egy kicsit le van egyszerűsítve, összevonalkázva, stb. Ez azért egy kicsit egyszerűbb. Tehát egy kanna. Lehet benne normálisan üzemanyagot tárolni, mérni, önteni. Nem biztos, hogy ez rögtön kuka. Ki kell próbálni, meg kell neki adni az esélyt. Én kimondottan szeretem ezeket, gyűjtöm is. Aztán, ha tovább megyünk, akkor itt van egy becsomagolva, egy használati utasítás. Hát nem néztem végig, de a következő videómban majd elmondom, hogy mennyire volt hasznos. Azért nézzétek, azért ez is ritkaság, hogy külön van egy magyar nyelvű használati a fűrésznek, és külön egy nem magyar nyelvű. Aztán majd bele is nézünk, és igen, szép illusztris rajzokkal. Igen, hát ez teljes mértékben magyar nyelvű használat, hogy mennyire lesz hasznos, mennyire nem, át fogom nézni, és a következő videómban el fogom nektek mondani. Aztán kihúzom itt, ahol mondtam, na egy vezető, no name vezető, hát súlya az van. Súlya az van, látjátok mennyi lehet ez, 18-as, 20-as, nem tudom, inkább 20-as, így ránézésre majd kiderül. Jó, hozzá a láncvédő, 20-as, itt is van 20, és hogyha megnézzük 20-szor, ez az 50 centi, akkor ez egy 50 centis, egy 20 colos vezető, hát vagy ráteszem, vagy nem, én szerintem ez hosszú, ezekhez a gépekhez egy 16 szolos vezető, egy normális lánccal vígan elég, de ha van otthon egy ilyenet, teljesen jó, mert akár a ház körül is beleakadhatsz bármilyen vastag röngbe, bármire. A szokásos toolkits. Aha. Látjátok?
masszív zacskó, szóval nincs benne reszelő. Az a megszokott, hogy ebben van reszelő, de van benne egy jobb minőségű, de vastag az enyém, jobb minőségű gyertyakulcs. Egy imbuszkulcs van hozzá, nem 2, viszont ez hosszabbnak, nagyobbnak tűnik, mint amit általában szoktunk kapni. És akkor a rönktámasz, nézzétek már milyen érdekes. Van benne egy szívecske, vagy mindent. Rönktámasz és 2 csavar, dupla alátétel, egy rugós és egy sima alátétel. Hát ez sincs mindig így. Több fűrészt rendeltem már, de nincs benne reszelő. Nem, mint hogyha ezek a reszelőké kár lenne, vagy annyira hiányozna. Meg általában 2 egy kisebb imbuszt még szoktak hozzáadni. Na, aztán itt van a lánc is. Nézzük meg, milyen lánc ez. Warning, danger. Nincs ráírva a szemre márkajelzés, úgyhogy valószínű, hogy ez egy valami kínai lánc lehet, tudom, de nincs ráírva a márkajelzés. A hátsó tömítése a doboznak, és aztán itt van maga a gép. Gyerekek, itt van. Kivettük a gépet, a szivató ki volt húzva. No. Maga a gép. Van egy, itt található a berántója, műanyag, teljes mértékben minden műanyag. Benzinszaka van, biztos ahogy próbálták. Igen, és ott van benne a benzinszűrő, az lötyög. Nézzük az olajat. Láncfenolaj még nem volt benne, annak nincs. Amúgy masszív, tűnik, nehéz fűrész, nehéz fűrész. Oldaldeklit levesszük. Féket vissza. Ilyen színezett tőcsavarok vannak benne. Levesszük a deklit, nézzétek, hogy be van zsírozva. Hőterelő lemez, ez már pozitívum. Beleírva itt is a gépnek a típusa. Műanyag. Külső kuplungos. Külső kuplungos, viszont a csillagkerék az nem hozzáépített csillagkerék, nincs egy beépítve, ez egy cserélhető csillagkerék van benne. De ami még fontos, láncfeszítés, külső láncfeszítéses, ez nagyban megkönnyít a munkát, én ezt jobban szeretem személy szerint. Tipufogó, látszik, hogy új a fűrész, és akkor nézzük meg, hogy mi van a légszűrő fedél alatt. Letekerjük. Mindenféle adat rá van ide írva. 1.25-ös keverési ajánl. Na. Levesszük.
Szóval az is szempont volt, mikor megvettem, hogy legyen hozzá alkatrész. Azt mondták, hogy ennek nagyon jó az alkatrész ellátottsága. Minden föl van kódozva. Nem tudom, ezt mennyire lehet látni itt ezt a kódot, de ennek is van egy kódja. Itt van a légszűrő fedélnek a lefogatója. Aztán, ha levesszük, megtaláljuk a téli-nyári átállítót. Ez ilyen gumis. Ugyan vissza tudtam, jó? És nézzétek, hogy még egy csavar van, ilyennel még nem találkoztam, amivel föl lehet venni a légszűrőt. Szépen kicsavarozzuk. Itt már kicsit nehezen. Igen. Remélem, ezt nem fogom elhagyni. Réz a belseje magának a csavarnak. Kis rézmenet van benne. És lejön maga a légszűrő, és itt látható a torok. Szivató ki. A gázzal leteszelem, de nehezebben ugrik vissza, és akkor itt lehet még látni egy tömítést. Mindenféle ilyen tömítés jó, ha van, mert védi a gépet a portól. Szokásos lefogatások. Na, hát úgyhogy ez ilyen. Úgy látom, hogy ez a közepes minőségű légszűrő, viszont ezekkel a tömítő gumikkal, lecsavarozással, ezzel akár egy jó minőséget is el lehet írni. Nagyon sokat tesz ahhoz, hogy ne menjen bele a porfűrészporod a karburátorba. Na szóval ezt vissza csavarjuk. Nagyon fontos, hogy véleményem szerint nem kell meghúzni ezeket a csavarokat úgy, mint nem kell nagyon erősen meghúzni ezeket a csavarokat. Igazából a gumitömít nincs értelme összehúzni. Tető. Hát anyagminőség, sorja. Ezt mondhatnám, de hát ilyen gépet vettem, aki simogatja meg a sorját, nézi, az nézze. Itt ez a gumitömítés nagyon jó, hogy ott van, az biztos. És akkor gyakorlatilag ezt ugye rátesszük, egy-két menetet rácsavarunk, és sokan próbálják ezzel behúzni utána ezt, nem, itt egy kicsit megütjük és helyére pattan. És utána ezt rácsavarjuk, de ezt sem kell nagyon meghúzni, csak egy kicsit, de lehetett is érezni, hogy mennyit kíván meg az anyag. Na hát a fogója az nem ez a slagos megoldás, hanem egy fokkal baráti. Úgy zavar, hogy ez a benzinszűrő én szerintem a tankba vagy lötyög. A csavarok utána kell húzni, az egyértelmű. Itt is van hőterelő lemez a kipufogó fölött, ezek nagyon jók, ezeken a budget gépeken nincsenek rajta, sokat jelenthetnek. Olajállító műanyag, na de jó. Gyönyörű. Van benne akarat. Jó? Hát vágni nem fogunk vele, de összeszereljük. És akkor nézzük rá a röntgázt. Úgy szoktuk, hogy fölfelé álljon a röntgök. Úgy szoktuk feltenni egy csavar.
Biztos, hogy mutatósnak mutatós ez az egész játék. Hopp, 2 csavar. Na nézzük ezt a kulcsot. Jó. És még közben rátekerem, elmondom, hogy nagyon-nagyon gördülékenyen ment a rendelés Péter láncfűrésztől. Minden egyes mozzanatról e-mailben értesítést kaptam. Úgyhogy innen is köszönöm nekik. És ezért csak még egy kicsit van a neve, gyári száma is. Csak rá lenne írva, nem bele lenne nyomva. Olyan terméktámogatás mellett már. Na és akkor rátesszük, hát akkor tegyük rá ezt a vezetőt. Most hiszen ezzel kapjuk. Csak kíváncsiságból. Megpróbáljuk így visszakézből, ez egy no-name vezető, BU20 KXB nevű vezető, és itt van, hogy 20 szolos, 76 szemes. Lánc megy rá, zsírozható, hát nincs nagyon bezsírozva, de ezeket beszoktam ezeket. Jobb is, ha mi csináljuk, mielőtt elkezdenénk vágni. De jó, na, akkor ezt a láncot, amit adtak hozzá. Na akkor itt lesz a lánc, és akkor ezeket így eltesszük. És akkor hogy a lánc. Közben a videó alatt, a videóba olvashatjátok, hogy milyen fűrészeim vannak, és hogy azt szeretném, hogyha megírnátok kommentbe, hogy az első indításkor melyikre vagytok a legkíváncsiabbak, melyikkel hasonlítsam össze. És amelyik a legtöbb szavazatot kap, azzal fogom összehasonlítani. Nézzük. Mindenen lehet érezni, hogy annyira új. Így visszakívül. Szóval, és akkor ezt rátesszük. Visszább kellett csavarni a csavaron, jöhetnek a csavaroknak. Ettől már jobb minőségűt is használtam, ettől a tőcsavartól, de így, na nézzük a nagy kulcsot. Kicsikét meghúzzuk. Itt is meghúzzuk. Megint. A lánc az mozog. Akkor föltekerjük rá szépen. És amikor ugye megemeljük egy kicsit. És mindig a közepén nézzük. Ezt úgy is állítani kell majd, ha vágunk. Egyre csak össze. És amikor így föl van tartva, akkor ezeket a csavarokat is meghúzzuk. Nem kell nagyon. Annyira. Körülbelül ez így jó.
kapcsolónak, ez a sima billentyű kapcsoló, itt is leszigetelve körülötte. Érdekes ez az autó, mindegy, visszamegy, így. A láncfék az eléggé határozott. Kicsit csillazunk. Így. És akkor íme kész is van a fűrész. Na, szóval össze lett rakva, látjátok, ennyi pénzért ezt kapjuk, ilyen minőségben, ilyen eszközökkel. Ha tetszett, iratkozzatok fel. Sziasztok!